2002, ez 23 éve volt. Adrien még csak 13 éves volt, amikor elvitte magával az éjszakába. Azt mondta, hogy a gyerek csak így tud megnyílni. A 13 éves kislány hajnalba került elő, testének tettlegesség-nyomaival, valószínűleg védekezett. Zaklatottan vágta be maga mögött a kocsi ajtót a nevelő otthon előtt. 2005-ben 20 éve. Kihúgták onnan, a nyomozás elakadt, pedig a kislányt rendszeresen használta, mint egy játékot. Egy belső vizsgálat végén váltak meg tőle, hogy máshogy csendben. Ezután az Országos Gyermekvédelmi Szakértői Bizottság tagja lett. De egy fegyelmi vizsgálat végén 2009-ben felmentették ebből a munkaköréből is. Mindezek után Németh Szilárd egykori titkára, Dudás Zoltán a férfit a gyermekvédelmi szakma vezető köreiből érkező figyelmeztetés ellenére felterjeszti a Szőlő utcai javítóintézet élére, ahol ez az ember 2017-ben, 8 éve megkapta a Twickel Zichy Mária Terézia Alapítvány jószolgálatdíját, figyelj, a családokért végzett szociális munkájáért. Díjat kapott, kitüntették. A közösségi médiában persze mélyérzésű, nagyon keresztény, hazafias, szinte meghatóan jó embernek mutatkozott. Ez a gyermekvédelmi szakember. Simán átment azon a kifogástalan életvitelt ellenőrző eljáráson, melyet a kormány tavaly a pedofil botrány hatására kényszerített rá a gyermekvédelemben dolgozókra. A Nemzeti Védelmi Szolgálat pszichológusai megállapították róla, hogy kifogástalan életvitelű. A vagyonát, az ingatlanjait más mellett azt abszolút figyelmen kívül hagyták, amiket aztán később lefoglalt a rendőrség. Hogy védi a nemzetet a védelmi szolgálat, hogyha ez egy kifogástalan életvitelű ember volt? Juhász Péter Pál, idézem, nem csak a hazai pénzes réteg tagjait szolgálta ki gyerekekkel és ártatlanokkal, hanem külföldre is jártak a lányokkal. Egyiküket például egy szingapúri luxusszállodában kínálták fel kuncsaftoknak gyerekeket. Az Irzei Janka gyermekotthon vezetője például arról számolt be, hogy autók álltak meg az intézmény előtt, lányokat vittek el, és ezt nem tudták megakadályozni. A rendőröket kihívták, de nem történt semmi érdemi lépés. A gyermekvédelmi gyámok persze elmondták, mi történt a gyámoltjukval, a rendőr pedig azt mondta, írjanak alá egy titoktartási nyilatkozatot, és nyugodjanak meg, mert Juhász tevékenységéről tudnak, fedett nyomozás folyik ellene,